Nem baj, most újból elkezdtük, itt vagyunk megint. Folytatjuk! Mit? Hát a videót. Az mi? Nem most elindítottak a Flapset? Most még Nekem mi? Most szétvágtam két rész, úri. Valaki emlékszik, hogy minek írtunk be ide kulcsét? Micsoda? Ki emlékszik rá, hogy minek írtunk ide be kulcsét? Mert van egy másik ilyen vonatos hely, oda kell menni. Ja, igen, jó. Valaki mászom ki a kép... Köszi. This is Sparta, and I'm Amúgy Radder azt a rész megvan, mikor... te Géza vagy meg ilyenek? Persze, mindent megvan. Yes! Wow. You're a master. You have Chained the Akis the lab. Not to Jó, be na doubt. vagy. Your You are father fucking trying to crazy, kill your first. Find us first. Van még egy karom. Ganos. Könyvek, és... Kimondom a nevedet, ugye? Aj, de pro vagyok. Igen, de csak annyit, hogy annyit mondta, hogy Vig. Hát ez a hangulatodra értettem, kedves nézők, tehát... Ne öltség, hogy Vig Gézának a jó, tehát ne. Az igazi nevem Vig Mukalakár, Alahelyt Hussein. Így van. Szalabát. Project Center. Let's go to the Project Center. Kimész az arcomból? Hát te jöttél, No, not push anything. No, és megnyomja. Hát ez a gondolkodás istene. Mit csináltatok? Fölrobbant. Semmit. Vajon, After exploring the record, föl kellett robbantani, oké, akkor semmi. akarjuk. Jól tetted. Amúgy a könyveket nem kéne elvinni? Csak egy kérdés. Minden. Nem. Tudod, nem kell. Van aranyszarom. I have a level. I am a master. Van egy karom. Nem kell. Nekem 2. Hát ezek cheatek. Nézzek, hogy Itt ilyenek. egy piros blokk. Itt egy piros blokk. Ide tedd a piros blokkot. Oké. Ahol körülnéztetek? Nem. Én nagyon sok ilyen körülnéztem, találtam egy pár dolgot. Én Van egy elment- díjam is nyilatsákkal. Elmentünk a Oké, project. most akkor meg egy lánccsízban, nem tudom, látják. Pull lever to a Nem megfújt. Level complete. deceiver. Meghúzhatom? Húzzad. Csöcs. Nem húztam. Hát mit jöttünk? Ott egy fal. Creeper mögötted. Old mine is closed. Cooper? Sarokba szorít. Sarokba szorít, és szépen lassan elemészt. 10 órás melóba. Ami 2 Kell másodperc. kaja szóljon. Hiszem. Nekem képzeld el, nekem nem kell. Jó. Valakinek kell? Nem. Nekem! Nem kapsz. Ennyi elég lesz. Van nálatok lever? Mert Egyelőre elég kap. Thank you! Itt egy pók? egy égő creeper tárul szemem elé, ami egy fenomenális látvány. Ugye? Na, most ezzel megcsináltuk most... Most itt van két túl. Van az egyik a házba, ebbe a toronyba van vasút, és van itt egy szabad vasút. Szerintem menjünk a szabad felé. Biztos vagy te abban? Woodland ahead, do not move. Will not Akartam szólni, complete. de gondolom minek. Oda menjél be! Rohagy meg. Valamit valljon. De hagyjatok el. Opa. Pussunk, gyerünk Ez gyorsan, egy gyorsan. Halljon meg. Szívét Balról csont estem a szarba. Hát jöldöm. Szág. A merre és miért is minek. Majom, hogyha arról a vasút mindunk, akkor szép gyorsan ezen végigmegyünk. Akkor most Nem? Itt megyünk végig az végig út. gyalogolunk és futunk. Azt a vasúton mentek? Én itt megyek mögötte. Én meg a radder mögött. Én levágoltam egy Most kicsit majdnem azt magamnak. mondtam, hogy Géza. De Old Tree House. Mindenki tudja a nevemet, hát nézd. Géza! De nem is ezenek. Alahely Hussein vagyok. Hussein. Sorry. Hussein Géza. A titkos, a fedőnémet az a Géza. Hussa. De van. Igen, a Arany. fedőnevem. Azt én Barátaim vettem körében észre, csak egy Hussein. marha. Hussein. Nem is hallgasszál, mit akarsz. Creeper! Hallgatozó malomfaj. Mire? Malomfaj. Jó. Woodland Tunnel. Raddel, hol vagy?
I have to. Hú, vagy topja, jó van, ugye. A mögötte te. Ott egy creeper. Hol, Falra. hol, hol? Kabum. Engem akar? Fuss. Azt 24-ből 19, gyors matematikai. Baszki! Gyors matematikai kérdés, 19. Annál 24-ből van. 19. 24-ből 19, gyors 24-ből matematikai 19. kérdés. Nem tudom. 8, 9. Igen. Úgy is. János. Ott áll a 7 vastam. Kanci, mi a? Köszi még, rendes vagy. Itt van jobban az Hát, már összes te kimondod, tudtad. hogy vég. Ember. Kanos. Szedd fel! Adj ne... Adj nekem Jó, kanos! még Mi okos van? felől, mondd ki Rozsombi még a kaját. teljes nevet, basszus. A TS neve Hurinak Amit már 10 három user saját írtam, és 127. még mindig nem változtatta meg, úgyhogy I Nem is don't az know. el. Még van? Nem, de meghalok ezek. Vártak az lenne. Na jó, adj nekem, Na mi kell neked mondd ki? nyugodjatok le. 25-ből 19. 24-ből 19 volt. Seggfejek. Az mi? De most milyen? 25-ből 19 halt, mi van? 19. Na, most az miért akart Igen. tudni? De ez most mire is neki? Most érted azt mondom, hogy Na jó, csönd. Zsozsombi, sikerült adj nekem kimondani. kaját, mert éhen döglök. mit kérsz? Paraszték, Éhen döglök, adj nekem kaját. Adjak. Leszarom, adj valamit! Kérsz, nem a papírra venni. Csak adj valamit, kérlek. Én adtam, igen, szívesen. Mert megszállnak Köszönöm titeket szépen. egy-egy kenyérre. Nem lesz elég, mert még éhes vagyok. Az Nem, még csípsítesek éhes vagyok kell neki. Ennyi kajánk van összvíz. Oké, mentem. Éhezős tájparasztok vagyunk. Nem baj, ma megettem mindkettőt. És nem is látszik rajta Hát, délőben, de Laj le, nem azt diszkó overvetni. vagy. Nem megyünk vissza. Hű. És van És olyan egy kis építmény pöcsög. van ott. Welcome to Woodland! Woodland van. Populáció Welcome nulla. to Woodland. Rágyatott forság, minek jöttünk ide? Kimaszna az arcomból? Nézd meg itt egy romos ház, Au. miben vannak vízek, amik levezetnek valahol. Itt van Valami valami nagy szar. nagy. Az mi? Szerintem rossz helyről jöttem be. Mert? Vagy... Nem, jó. Woodland is Thousand after me, deep drain, do not Egészségemre. listen. Én ide I found the lekukkantatom secret. alulra, Ja, ja? már lent van a huri. Húzok felfelé. Ajaj, valamit Megnézem én. meghúztam. Felé. Az mi az a valami? Nem baj, Tényleg? azt találtunk valami secret Tényleg. helyet. Mi van Látom, benne? a kaja, azt nekem írni. Torta, zsombor, Házba. torta, torta, torta! Nem lesz picnic time. Van tortánk. Jó, nem mentetek a kútba, mi? Ja. Én mentem le. Igen. Sorry. De meg is kiknél valami. Sorry for party. Hallod, de rendelhet, ha partnership lenni, ezért akkor Ó, ez most nem a jó. fejed. Azért nem vagyok partnership, mert úgy letiltanak innen, mint hogyha... Kicsit táblút. Gateway control. Nem tudom miért. Bemegyek ide. Ez az. Kokháló. Gateway control. Van valaki, mit kérdeztél? Kokháló, Nézzük át kokháló. szépen Hogy ezt nem a a házat. kokháló? Megszállok kókok is. Nincs egy kókok. Tényleg, a vörös gyapot azt széttörhetjük, de szerintem ezt nem törhetjük szét. Lehet, hogy ez. Ne törjük szét, Azt vagy mondta, hogy az- az össze fut. Szinte. de ez... Meg a Clay-t is, ugye? Igen. Clay-ből ma 62. Clay-t is, igen. Az is volt a cucc. Emberek, huri, jöttetek valami eszméletlen biztos szerintem már meghalottátok. Másodpercenként olyanokat hány, hogy túl tesz Nagy rajtam rajta semmi. hogy? De gázember vagy. Mi? 21-nek az ember.
Na jó, nem mondom el az igazi nevet, de nem Hussein vagyok és nem is Kurgéza. De miért nem pusztán jött? Ez tök jó. Rito 13. Q-Korista Johnny vagyok. Mennyit olvastad el könyvről? Amúgy van egy második... Pappon Johnny. Van egy második Micsoda? emelet is, ha valakit érdekel. Itt egy Note 13. Melyiket olvastad el Jó, könyvből? minden... 4-es, nem? Tudom. Jó, most a 13-as. Igen, nem, a 6-ost. Hát akkor 13-as. A 6-ost olvastam el. Tök könnyű mikropályát. Jó, akkor elolvastam a 13-ast is. Nagyon egyszerűen fenomenális, szerintem ez mínusz Igen, 1-es nekem. nezettség És lesz. akkor Jól mi? szórakozunk. Fel lehet mászni. Ja, csak gondoltam, De- hogy Nem lehet felmászni. Hol vagytok emberek? Állatok. Ismétek, Levi Boy az partnership lett, és hát annyi legális cuccot használ, mint a... Hát igen, szóval... Szerintem pár hét múlva perelik, de nem biztos. Az biztos, ha megtalálják is partnership. Már néztem videóját, és már reklámok vannak Feljutottam. bevágva Azt alap- előre, tehát... Szerintem... Nem baj. Hogy legyen vagy ne. Nem, Együnk Süket, rózsákat. gyökér. Együnk kaktuszt. de néha nem... Már elegem van ebből a nyomobos szarból. Állítsd át voice detection-ösre, hogy akarod. Én se. Nem tudok följutni, Jézusom. Új. Kaktusz, Miért nem azt lehet ezen a szaron felmenni? Hát Hoppá. kaktusz. Kaktusz. Most most úgy mit csinálunk? Kitölhetek meg. Nem tudom. Gyere ide akarni? Engem ne. Amúgy itt valamit kéne... Nem jössz át, nem jössz át. Állj meg ott, menj vissza. Menj vissza. Muhahaha. Látom egy házat, látom egy Ne. titkos épséges házat. Kérek tőkről, squatters. Ezt tudod miért kapod? Sült halak. Papír. Ne, meg fog ölni, ne, ő meg is pókálóba akar. Anybody needs a fakard? Hol vagy? Jó, ezt a házat szerintem ezt átnéztük, Én ezt a igen. házat. Ezt meghúztátok, ezt a gateway control? Anybody needs a Oké. fakard? Mert be lettünk zárva. Aki kér fakardot? Creeper! Egy van. Igen, nekem kéne. Tényleg Nem, van. hazudsz. Nekem, Hát én vagyok éppen nem hazudni, én vagyok kapod hazudni. akkor. Tudod, a vendégek ki az elsőbség. A kis csicska. Ja, csak azért mondtad Hát az azt mondtam, elején. hogy... Ez nagyon vicces volt. Most se tudom hol vagytok. Woodland, Commons House, straight ahead. Amúgy itt van lent egy Itt vagyok a autó, ez nem baj. vonatán, a Hurival együtt. Találtam egy ládát. Kit érdekel? Én találtam egy ládát. Te kérdés. Hol van Radel? Kinek? Radel, Kinek hol kell vagy? láncsisak? Ezt tudom, hol Nekem vagy. most Figyelj, van üzleteljünk, sisak, Huri. tudom. Én kapom a... Na, nekem odaadja a rozsombi a fakardot, te meg kapsz tőlem egy láncsisak. Jó szart. Azt micsoda áldobások. Adom. Elnék, azt tudom. Dobom. Kettőd is van. Itt van lent, gyere. Amúgy itt van lent egy vonatállomás, az... Itt van lent a fakard. Az, Párat arra átnéztem. kéne mennünk, csak még nézzük Ja. át a falut, mert szerintem még. Menjünk tovább, Én is átnézem. Csak hogy untassuk a nézőket. Community... Azt mondja, Community Toilet 4. És hol találtad meg azt a vonatállomást? Itt van egy Ó, sír. itt. Itt van lent, gyere utána, sem... Mert Mi vagyok? rozsombi akartam mondani. Hát halloljuk. Gyere utána. Hát a Rozsombinak nehéz lehet kitalálni a nevét, tehát senki sem fogja tudni, Szóval hogy hazudjál még. Zsombornak hívják eredetileg, tehát... Meg is mit láttál a kész vége. Nem beszélgetek vele többet. Igen. Yes. Na jó, ti most a Valakinek van vonatállomáson kocsia? vagy? Megyek, még nem... Izé, hogy hívnak? Nekem Nem, Huri. volt, Na, csak van egy akartam. rakás vastömb. Annál a 7 darab vastömb. A bocs craftolhatná. Megvan. Van itt egy ilyen úgynevezett vonatállomás
4 darab csille, nem kell csinálni Nem, ne nyertek erre, mert ez csak visszavisz. Hol vagytok amúgy? Hops, Ez csak visszavisz onnan, hogy ide értünk volna be, hogy jövünk. de az tovább visz, higgy nekem. Hol? Na, Ki? gyertek, itt vagyok, Szúri. Mali, És te hol vagy? Szóval. És az hol van? vonatállomány. Where are you? Where are you? Majd nem meglátom. Bocs. Where are you? Where are you? Where? Ott van Cille. És visszalök. Hol vagytok? Na jó, Hát szóval hol? erre felé gyere Zsombora, mert előttél engem. Itt ülsz már. Ne kapcsold be a Valaki pisztolyt. tépézne, mert fingom nincs, hogy hol vagytok. Oké. Ready, one. Megoldom. Zsombi, miért You are elindulsz here. tépézni? Itt egy lába, van egy Cille, azt szépen kiveszed. És akkor come on. Brum. És erre jössz de el, jó ja. vagyok, Jézus. Ilyen 20 Micsoda méternyi durvok város egy ez, hát másodpercet, beha-behú aztán... emberek. Júj. Júj. Hárman egy kicsit letereljük Nem ezt a tudom, ahol csúszt. a Rossz táblát. irányba mentem, Jézusom, emberek. 6000 tábla volt kiírva. Na, és ezt tudtam elolvasni, nem nagyon értek. Nem tudom, akadozása. A kocsim azért ugrál jobbra-balra, előre, hátra. Technikai problémák, Lagolok, itt de egy csilli. rohadtul. What the money? Keresztül ment a... Amúgy ti végigmentetek a sinem, vagy mi? Yes. Csillével. De neked is nagyon lagol? A csillász borzalmasan ment. Jó, engem ki is dobott annyira, és megy magától a csille, Franco. Akkor tegyed. Én ide akartalak Thank you. tépézni ott. Most arrébb jöttél. Hol vagy? Where are you? Hol vagy, nem tudom, látlak. Figyelj, Én piknikezz. megtáplálkoztam a Nyam. Előttem Engedj ugrálod be. elvileg. Hol vagy, Huri? Nem látsz? Tényleg? Zsombi, te se látsz? Ó, Én előtted állok. Igen. Zsomba, te akkor te gyere be, ki és gyere vissza. Igen, nagyon jó. Kaktusz? Tehát lépj ki, aztán gyere vissza. Tehát csatlakozz le, aztán csatlakozz. I like cactus, because cactus is cactus. Na szóval, Little Mindig nem Ford, látod. Golden Sands Hotel, valaki Deep Valley tépézzel? Suite. Melyiket Hol fedezzük vagy? fel először, na? Oké. Szóval Little Fort, Sunstone Castle, Golden Sands Hotels. Mindig arra megy. Valaki tépéznek, kérdezem meg egyszer. De majd már még Köszi. van. Én látom. Pardon, mennyi ide? Én nem látom. Meg,